Megérkeztünk Corrientesbe, Argentína egyik nagyvárosába, és előttünk áll még egy fárasztó 4-5 órahosszás autóút. Várjuk a másik autót, hogy beférjen a cuccunk, mert nem tudom, a vendéglátói mire gondoltak, de azt gondolták, hogy ez a sok cucc be fog férni ebbe a személyautóba, de hát mint látható nem. Szóval előttünk áll még egy fárasztó autóút, úgyhogy már tegnap hajnalban elindultunk, és átepültük az egész földet, mire eljutottunk idáig, de a végcél még messze van. Megszállottan keresem, kutatom a gyakorlatilag különleges és veszélyes halakat, amelyek felkutatásában nagy segítségemre van Gábor barátom, aki ezen a túrán is elkísér, illetve ezt most te szervezted nekünk. Gábor, eláruljuk a nézőknek, hogy milyen halak kedvéért jöttünk ide? Természetesen. Dél-Amerika aranyáért érkeztünk ide. Megvan. Cseréljünk helyet. Ó, harcsa. Itt van kezemben első argentínai halam, egy surubí catfish, morog, de szép hal. Jól néz ki, dekoratív, szép harcsa. Nagyon megtisztelő és egyben rendkívül ösztönző, hogy nagyon pozitívan nyilatkoztok azokról a külföldön forgatott horgászfilmjeinkről, amelyek, hát nyugodtan mondhatom, nem hétköznapiak, hiszen a segítségünkkel
talán teljesen más szemszögből ismerhetitek meg az adott országot, annak a leghíresebb horgászvizeit, és azokat a különleges halakat, amelyeket mi is szájtátva nézünk. Mindenkinek vannak álmai, vágyai, de a legritkább esetben szoktam ezekről beszélni, mert én nem egy ilyen álmodozó típus vagyok, hanem nagyon racionálisan élem az életemet, és meghatározott tervek szerint járom be például a különböző horgászvizeket a világ minden táján. Viszont, hogyha mégis visszatérhetek arra, hogy mi az én egyik nagy álmom, az nem más, mint hogy fogjak egy aranyszínű dorádót. Ugyanis, hát mi a cégünk neve? Hal Dorádó. Egyébként, amikor Pintér Zoltán kollégámmal megalapítottuk közel 30 évvel ezelőtt a cégünket, akkor közösen jött ez az ötlet, és egy olyan vállalkozást szerettünk volna létrehozni, amely erre az Eldorádó, Hal Dorádó vonulatra alapul, ahol tulajdonképpen minden megtalálható, ami a horgászathoz kell, egy kincses bánya. Volt már szerencsém fogni dorádót, vagy más nevén mahi-mahit, Kenyában, az Indiai-óceánon, az is egy csodaszép hal volt. Fogtam már aranyszínű halat Indiában, amelynek a neve Golden Messir, magyarra fordítva aranymárna, talán így lehet a legpontosabban, vagy legjobban körülírni ezt a halat. Csodaszép jószág az is, de hogy a kettő, a dorádó és az arany ötvözete egy halban létrejöjjön, azért kellett Argentinába utazni, hogy megfoghassam a Golden Dorádót. Jelenleg Argentinában a Paraná folyón horgászunk, amely folyó Dél-Amerikában a második, Argentinában a legnagyobb folyó. A Golden Dorádónak ez a terület a fő élőhelye. Amikor Gáborral közösen elhatároztuk, hogy a Golden Dorádót szeretnénk megfogni, akkor próbáltam értelemszerűen a legjobb és legprofesszionálisabb háttérrel megszervezni a túrát, ahogy eddig is tettem. Úgy találtam rá erre a cégre, amelyik a kommunikációjában, felkészültségében, hajókban, felszerelésben, mindenben azt mutatta, hogy az ő segítségükkel teljesülhet az a vágyunk, hogy egy igazi nagy Golden Dorádót fogjunk, amely nagyon nem egyszerű feladat itt, hiszen a dél-amerikai vizes élőhelyekhez hasonlóan rendkívül gazdag a halfauna, hatalmas a verseny a táplálékért, tehát nagyon nehéz leszelektálni a halat és kiválogatni, amire nekünk van szükségünk, azaz egy kapitális Golden Dorádóra. A rengeteg harcsaféle, egyéb más ragadozó mind a mi csalihalunkra vágyik, illetve a mi műcsaliainkra vágyik. Ez adja az igazi kihívását ennek a túrának, de hát természetesen mindent meg fogunk tenni, hogy megvalósulhasson az igazi célunk, hogy egy kapitális Golden Dorádót foghassunk a kezünkbe a túra végére. Ez mint a farkashaltó, így csinál. Ja, Izlandon. Flat. Ez egy másik fajta harcsa. Igen, ez a flathead, lapos fejű. Oké. Szúra, már úszója. Nem baj, fogd meg, hát megszúr. Nek túlnyúlik a felső Igen. állkapcsa az alsó állkapcsán. De érdekes. Olyanában volt hasonló, amit fogtunk. Ott flatheadnek hívják, lapos fejűnek. De ez lehet, hogy más.
Milyen komoly örvények vannak az itt is. Valószínűleg ezek a halak ugye a megyefenéken ott van a szépen megbújva, oda és akkor amikor elúszik mellette, hát minden ragadozó hal, amikor elúszik mellette egy olyan ígéretes táplálék, akkor ding, leveri. No, piránya. Oh. Ajaj. Van piránya is a vízben, mint látható. Ennek nem nyúlok bele a szájába. Azért látszik, hogy mennyi hal verseng a táplálékért. Nem is gondoltam, hogy a piránya is ennyire aktív itt ebben a vízterületben. Úgyhogy nem lesz könnyű dolgunk kiválogatni az arany halat, amiért jöttünk, de hát nyilván előbb-utóbb ő is forogva fog kerülni. Egy nagyon egyszerű végszelékkel próbálkozunk így az első nap, amely horgára élőhalat tűzünk, és ezzel a 20 g-os ólommal, bármilyen meglepő, ebben a viszonylag gyors folyású vízben is le tudjuk engedni a végszeléket a mederfenékre, és ott kopogtatva, mozgatva, a csónak után vonszolva próbáljuk meg az ott megbúvó ragadozó halakat horogra csalni. A fonott főzsinór egy olyan forgóval ellátott horogelőkébe van belekötve, amely drót. Az eddig kifogott halak egyértelműen jelzik és indokolják azt, hogy bizony ezeknek hegyes és éles a foguk, legyen szó pirányáról, vagy ezekről a kisebb, nagyobb harcsákról. A normál damilt, vagy bármilyen horogelőkét könnyen eldörzsölnének, vagy elvágnának, a dróttal viszont nem bírnak, és ez belecsatlakozik egy hosszú szárú 6-0-ás horogba. Ennek a hosszú szárnak egyébként a jelentőség az, hogy könnyebb kifordítani a halból, illetve az előkét még nehezebben tudja elérni és megsérteni. Egy nagyon érdekes csalihallal próbálkozunk, amely egy ilyen fürge, nagyon fürge, gondolom ebben a vízrendszerben őshonos halfajta, egy ilyen kis csíkos késpenge formájú hal, gondolom ez az egyik fő tápláléka az itt megbúvó ragadozó halaknak. Ezt tűzöm fel úgy, ahogy a guide-on mutatta. Elsőként a száján átvezettem a horgot, majd így oldalt kivezetem, és akkor így már bevetésre kész. A bedobás után megvárom, míg a végszelék a mederfenékre süllyed. Elég jól folyik a víz. Itt jelen pillanatban éppen 3 ágat látunk magunk körül. Forog, kavarog, örvénylik a víz minden irányba. Ahogy a mederfenékre süllyedt az ólommal együtt a csalihal, finoman elkezd kopogni és mozogni a botspicce. Majd ahogy a kapás megérkezik, az pedig egyértelműen erőteljes húzós kapás, nem lehet eltéveszteni. Minimális nyeletés után be kell neki vágni. Már ennyit volt bent a vízbe, és már szétszedték. Tehát azért van lett ragadozó hal. Még vágj meg. Nem milyen hal lesz ez? Szerintem a harcsa, de jobb. Nem ugrott ki. Hát ez a... Szép. Igen, akkor már jó faj. Szép, szurubi. Úgy be a szájába. Ha kirántod, akkor nem tudod megemelni. Szép. Gratulálok. Gyönyörű szép kis hal. Egy olyan helyre jöttünk, ahol látjuk a vízfelszínen a halak rablását,
és a segítő mindjárt mondta, hogy próbáljuk meg műcsalival. Most ki kell választani azt, hogy melyik lehet a jó ehhez. Hoztam magammal több fajtát is. No. Goble? No, muy grandes, son mayor. Muy grande, az túl nagy. Megy ez a spanyol már. Egy kicsit megnehezít a dolgunkat az, hogy ő semmilyen más nyelven nem beszél, mint az anyanyelve. Az angol az nem megy, igaz? De... Úgyhogy, de hát ha Kínában megoldottuk kézzel-lábbal, akkor nehogy már ezt, majd azt mondom Spanyolországban, nehogy már Argentinában ne oldjuk meg, igaz? Sí. Yes. Mondtam én már ezerszer, hogy a horgászati világnyelv, mindenhol megértettük magunkat. Fernando, melyik a jó? Mutasd, légy szíves. Elég, ha magyarul beszélek, tökéletesen érti. Szóval van itt a mindenfajta. Válasz ki, melyik a legjobb, és akkor az a bedobok. Jól látszódik, hogy a jobb oldali ág a szinte kristálytiszta, a bal oldali zavaros, és itt a kettőnek a találkozásánál itt ugrándoznak, forognak, rabolnak a halak. Na, ide próbálok meg bedobni elsőként. A túravezetőm ezt a műcsolit ajánlotta, ezt tetszettnék a legjobban a készletemből. Na, mindjárt kiderül, hogy mit ad. Volt. Itt van. Elkaptam. Ez egy dorádó lesz bizony. Haha! Itt az első golden dorádóm. Hogy vegyelek ki így? Itt van a kis halak kergetője. Az egyik szép, arany színekben pompázó golden dorádó. Piranha. Tyú, mekkora piranha. Mind-mind ragadozó. Nem tudom, hogy lehet itt életben maradni a kis halaknak. Az egész napos horgászat, a tűző nap kiveszi az emberből az energiát, és hát itt a szolgáltatás része az is, hogy gondoskodnak rólunk napközben is, és nem csak akármilyen szendvicsekkel, hanem rendes ételt készítenek, meleg ételt készítenek nekünk, úgyhogy megálltunk egy ilyen kellemes, árnyékos helyen, és itt fogunk ebédelni.
Na, megvan. Takata. Szép ez. Eddig legnagyobb. Aha, ez már mutatósabb. Na ez az. Ez már szép. Minden horgásztúrán nagyon fontos, hogy a nem horgászattal töltött időt, azt milyen körülmények között töltjük el. Gáborral sokszor nagyon nomád körülmények között, akár sátorba, akár még sátor nélkül is, például mint Golyonában egy darab sátorlap volt fölöttünk, töltöttük az éjszakát. Tehát mindent a célér, de hogyha van lehetőségünk normális körülmények között megszállni, étkezni és eltölteni a maradék időt, kipihenni a horgászat fáradalmait, akkor természetesen mi is így teszünk. Horgásztúra szervezőként pedig nagyon fontos, hogy az ügyfeleimnek is megfelelő körülményeket biztosítsunk. Mivel maga ez a hely Argentínában, a Paraná River partján egy nagyon populáris, egy nagyon felkapott horgászati hely, ezért a megfelelő szolgáltatási háttér is rendelkezésre áll, amire szüksége lehet egy horgásznak egy fárasztó nap után. A komfortos szállás, étkezés, és mindezt tetézve, ez közvetlenül a vízparton helyezkedik el, csak pár lépésre a folyótól. Nézzük meg, hol is töltjük el ezt a horgásztúrát, milyen körülmények állnak rendelkezésre itt a táborban. Rögtön a bejárat után jobbra van az étterem. Itt kultúrált körülmények között légkondicionált helységben fogyaszthatjuk el a reggelit és a vacsorát. Az ebéd az a vízen ér minket minden nap. A hűtőszekrényben az italok, üdítő víz, sör, bor, az korlátlanul fogyasztható a tábor vendégei számára. Ezek a halak pedig a falon a hely legnépszerűbb célhalai. Tulajdonképpen ezért jönnek ide a horgászok, hogy ezeket a halakat megfogják. A horgásztúrákon sok esetben problémát jelent a csalihalak megfogása. Rengeteg időt, energiát viszel a horgászat megkezdése előtt, hogy a megfelelő csalihalat megfogjuk. Itt ebben a táborban ez előre megoldott. Ezekben a betonmedencékben különböző méretű és különböző fajtájú csalihalak állnak rendelkezésre, hogy reggel csak bepakoljuk őket a vödrökbe, és már mehetünk is horgászni. Itt találhatóak a 2-3 ágyas, kényelmes, klímával és fürdőszobából felszerelt bungalók, ahol az éjszakát tölthetjük.
A folyónak most egy teljesen másik szakaszán próbálkozunk ma reggel. Elsőként újfent csalihallal, a mederfenéken kopogtatós módszerrel. Itt azért mélyebb a víz, mint a mellékágakban. Na most ért mederfenékre. Érzem a kopogását a szereléknek, illetve az ólomnak, ahogy döcög a mederfenéken. A mai napi, illetve a következő napok egyértelmű célkitűzése, hogy termetesebb halakat tudjunk fogni. Az első nap után nyilván messzemenő tapasztalatokat nem lehet levonni, de amit látunk, hogy hihetetlen gazdag az élővilága, a halfaunája ennek a vízrendszernek, és hát nyilván az viszi a csalit, aki elsőként ér oda. A legnagyobb kihívás a szelekció, hogy ezek közül, az átlagos méretű halak közül ki tudjuk végül válogatni az igazán nagy, kapitális termetes egyedeket. Hát ezen dolgozunk. Így látszódik ám a Paraná folyónak az igazi, meghökkentő mérete. Itt a két part közötti távolság minimum 1,5 kilométer. Bocsánat, javítanom kell, hát ez csak egy sziget. A valódi part, a túlpart az emögött van, tehát legalább ennek a duplája, az minimum 3 kilométert jelent. Ennek a folyónak az itteni aktuális szélessége. Brutális. Elképesztő vízhozama van neki, és ez táplálja azt a milliónyi mellékágat és csatornát, amelyeket tegnap jártunk. Már tegnap is föltűnt, hogy az itt élő segítőink is kivétel nélkül mindegyik UV-álló ruházatban van, és mint ahogy látható, minden reggel minimum 50-es fényvédő faktorú naptejjel kenik magukat. Nagyon erős az UV-sugárzás, nem játék. Szóval ezt megtapasztaltuk már a külföldi túráink során, hogy ha még jó néhány évig szeretnénk ezt a nagyszerű sportot művelni, akkor a bőrünkre és magunkra nagyon kell vigyázni. Bent labozott létszes, Gábor? Nem értem, mit mondasz, de... Aha, meg van akadva. Végre volt egy jó kapásom, ez nem kis hal. És akadót fogott, úgy érzem. Bemenekült valami, nem tudom milyen víz alatti tereptárgyba. Le tudtam én is szakítani, tanulságokat le kell vonni. 2 kapásunk volt fonott főzsnoros cuccra, ugyanarra, mivel tegnap a mellékágakban gond nélkül meg tudtunk fogni minden halat. Jó, de azok nem is voltak nagy halak. Most 2 halat akasztottunk, mi jött ki belőle? 0. 2-ből 0. Figyelj, ezért hoztam magammal vastagabb zsinort, vastagabb monofil zsinort, vastagabb fonott zsinort. Ki fogjuk cserélni az orsókat, és akkor megpróbáljuk a vastagabb főzsnorokkal, hogy meg tudjuk ezeket a halakat fogni. De figyelj, ez már legalább jó jel, hogy egy teljesen más területen van nagy testű hal. Úgy néz ki, itt a főágon azért nem az ebi halak úszkálnak. Az rendesen elkapta. Közöm nem volt hozzá. Semmi. 0. Söltettem azt a 60-as, vagy 70-es, nem is tudom, monofil főzsnort.
Erre is akkor föltegyük a másik. Amit használtam egyébként Ugandában. Ott elégnek bizonyult, majd kiderül, hogy itt is elég lesz-e. Jó kis sprődzsinór. De hát ha ez kell, akkor ez kell. A másikon fonott főzsinór van. Megnézzük, hogy melyik a jó. A vastagzsinór nem probléma, mert hogyha kapáson is egyértelmű. Bár itt nem tudom, mennyi piránja van. Ezt még Guyánában mondták, most ott eszembe egyébként, amikor támadja a zsinórt. A színes zsinort támadja. Mondjuk lehet, hogy ebben a mély vízben itt nincs annyi. Ja. Ebben a harsogó. Ez egy jó erős folyásos, örvényes mély víz. És akkor dobd arra. Az 50-es fonott zsinór van telibe. De ma még nem lett halas a kezünk. Csali halon kívül. Balra vagyok. Perfekt. A zavaros vízben elkapta egy szép dorádó. Ez már termetesebb, de jó. Fernando segített a halat szágba terelni, és a hal biztonsága érdekében, azért, hogy egy jó fotót tudjunk csinálni, kijöttünk a sekély vízbe. A lehet legtovább vízben kell tartani. Nagyon értékes hal minden szempontból, hisz életem legnagyobb dorádója jelen pillanatban, és egy csodaszép dél-amerikai halról van szó, amely a lehető legkíméletesebb bánásmódot érdemli. Itt van Dél-Amerika aranya. Gracias, Fernando. No, por favor. Végre. Egy nagyobb bacska, dorádó. Nagyobb bacska. Hát életem legnagyobb dorádója. Miközben tudjuk, hogy van ettől nagyobb is ebben a vízrendszerben. De lám milyen jó döntés volt kijönni a főágra. Meghálálta a kitartásunkat.
Végre látod, csak megadta a folyó. Köszönöm szépen az élményt, köszönöm, hogy jöttél és megtiszteltél minket. Gratulálok, köszönöm. Az első gyönyörű. Igazi. Mindegy, nem számít, minden oda lett. Muchas gracias. No, por favor. És még Gracias por venir. messze nincs vége még a túrának. Gracias por venir a Argentina, Esquina, a disfrutar de esto. Gracias. Gracias, muchas gracias. Ezt nézd, Fernando. Milyen jó fotó. Bonito. Beautiful Belleza, fish. belleza, mira el color. Belleza. Csodálatos színek. Sí. Ez az élőhalas, görgetős technikával sikerült az előző szép halat megfogni. Természetesen ugyanezzel dobok vissza, pontosabban egy friss csalihallal. És eszembe jutott még egy dolog, ami szerintem eléggé szembetűnő, de ez tök jó ezt látni. Azon lehet lemérni, hogy mennyire motiváltak a segítők, akik a túra során a munkánkat segítik, hogy amikor sikerül megfogni egy valóban termetes halat, mennyire örülnek. Hát szerintem az előző képsorok magukért beszéltek, mert Fernando némi túlzás jobban örült a halnak, mint mi. Bár engem azért nehezebben fölözni, de tényleg látszott, hogy tiszta szívből örült ő is, és hát ez egy közös siker. Igaz, Fernando? Sí. Szalad. Ó. Szurubi. De nem, no szurubi. Ne, ez egy másfajta harcsa. Egy újabb harcsafajta. Kiszi a borja vagy. Úgy megszúrt az ujjamat, mint az állat. Ez not szurubi? No. Nem. Pati. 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 Elhoztam halat a szájából, Patinak. Minden nap tanulunk, tapasztalunk valami új dolgot, és lépésről lépésre haladva próbáljuk meg összerakni a horgászatot. Olyan ez, mint egy kirakós játék, amelynek amíg az utolsó darabja nincs a helyre pattintva, addig nem áll össze a kép. Persze lehet szerencsé az embernek egy-egy alkalommal, de én pont a szerencsefaktort akarom lecsökkenteni. Nagyon nehéz vizeken horgászom. A világ legnagyobb folyóin, a vadvizein próbálok gyakorta ritka és veszélyes halakat fogni, és mint látjátok, azért ez többnyire sikerülni is szokott. Ennyi helyen csupán a szerencsében bízni már bizony kevés. Ez már a 4. horgásznapunk. Az első nap a Paraná folyó mellékágrendszerét jártuk be, amely hemzseg a halaktól. De ezek zöme kicsi hal. Olyan, mint egy halnevelde vagy halóvoda, nem ezekre a méretű halakra vágyom. A második nap a folyó főágán a hihetetlenül széles és nagy Paraná folyón próbálkoztunk. Itt sokkal kevesebb akció volt, de beköszönt végre az első termetes aranydorádó. Itt annyira kis pontok vagyunk ezen a hatalmas vizen, mintha ott sem lennénk. Gyakorta úgy éreztem magam, mintha tűt keresnénk a szénakazalban, de azért csak megtaláltuk. Tegnap a Paraná folyóba beletorkolló egyik nagy folyón a szintén hatalmas Corrientén horgáztunk. De sajnos itt is csak kisméretű halakat fogtunk.
A tegnapi napunkat még tetézte az, hogy Pálffy Gábor barátom, aki sajnos nem véletlenül nincs itt most mellettem, balesetet szenvedett. Fogott egy harcsát, és horogszabadítás közben, ahogy megugrott, kicsúszott a kezéből, és az egyik melluszonya, amely egy nagyon éles és hegyes tüskét tartalmaz, az tövig hatolt a bal hüvelyk ujjába, és szinte lebénította a kezét, olyan kellemetlen helyen szúrta meg. Szívós, erős ember, azt gondoltuk, hogy túl lesz rajta, de sajnos nem. Az éjszaka folyamán belázasodott, remélem, hogy nem kapott fertőzést, de úgy döntöttünk közösen, hogy a mai napot pihenőnapként a szálláson tölti, megpróbál erőt gyűjteni, az egészen túl lenni, és hónaptól remélhetőleg már együtt kergethetjük a halakat. Mivel az egyértelműen kimondott cél a Paraná folyóban, illetve annak vízrendszerében élő legnagyobb dorádók megtalálása és megfogása, ezért a segítőkkel átbeszélve úgy döntöttünk, hogy újfent a Paraná folyón próbálkozunk. A nehézségét az adja ennek a horgászatnak, hogy ez a hal, amelyre vadászom, ez nem egy territoriális hal. Folyamatos vándorlásban, mozgásban van. Nem véletlen teszünk meg minden nap 100-120 kilométert ezekkel a hajókkal, hiszen meg kell őket keresni. A segítőink, akik rendkívül tapasztalt horgászok és túravezetők, akik itt nőttek föl a folyó partján, ismerik minden zegélycugát, mind a tenyerüket, csak azt tudják megmondani, hogy tegnap hol fogtak és merre volt. Még egyszer mondom, csak azt, hogy tegnap mi történt. Itt minden nap nulláról indul, minden nap új nap, és meg kell őket találni, meg kell őket keresni, be kell őket cserkészni, és lehetőleg oly módon kell azt a végszereléket és csalit eléjük tenni, hogy végül meg is egyék. A nyíltvízi horgászatnál úgy tűnik, hogy ez az élő csalihalas görgetős módszer az, ami a leghatékonyabb. Ezzel kezdem a napot. Hát most szó szerint a nagy semmi kellős közepén görgetem a csalit, vonszoljuk a csónak után. 1,5 kilométer balra az a part, 1,5 kilométer jobbra az a part. Óriás ez a víz. Ha bármerre járunk, elképedve nézem egyébként azt, hogy mennyire érintetlen ez a folyó. Előttem víz, mögöttem víz, mindenhol víz. Ez a hatalmas nagy folyó szinte természetes, érintetlen formájában járja az útját, úgy, mint ahogy évezredekkel ezelőtt a Jóisten megteremtette. Persze folyamatosan változik a meder, folyamatosan jelennek meg újabb homokpadok, tűnnek el szigetek. Ilyen az, amikor a természet teszi a dolgát, ilyen az, amikor hagyják élni a természetet. Persze tudom azt, hogy itt is vannak valahol gátak, amelyekkel végül is nem engedik természetesen, hogy a lakott területeket elöntse ez a hatalmas folyó és ennek a vízrendszere, de ha összehasonlítom mondjuk a Dunával vagy Tiszával, amely bele van kényszerítve egy szűk katlanba, ahhoz képest ez egy paradicsomi állapot. Nem véletlen az, hogy ennyire gazdag a Paraná folyónak a halfaunája. Ebbe garantáltan nem telepít senki, ebből csak kivesznek, de mégis bárhol megállunk, mindenhol tudunk szinte kisebb-nagyobb méretű halakat fogni. Mert annyira gazdag az élővilág, annyira gazdag a halfauna. Szerencsére a nagyvilágban jó néhány helyen láttam már hasonló jó példát, és ilyenkor mindig elgondolkodom azon, hogy Európában, mondjuk akár a Dunával vagy a Tiszával nem lehetne újfent ugyanezt megtenni, nem lehetne visszaállítani régi eredeti állapotára. Sajnos ezzel már elkéstünk, ez szinte biztos.
Sajnos, mint látható, ismét egyedül vagyok a csónakban. Nincs mellettem Gábor. A baj nagyobb, mint gondoltuk. A mai napot is pihenéssel kell töltenie. Remélem, hogy hónapra már tényleg jobban lesz és ki tud velem jönni. És mint látható, nem az előző segítőm, Fernando, hanem Eduardo, aki a mai napon velem tart, és közösen próbáljuk megtalálni a hőn állított nagy dorádókat. Nem egyszerű feladat. Óriási a víz, óriási az élettér, és mint már mondtam, mintha tűt keresnék a szénakazalban, de előbb-utóbb meg lesz. És egy úszóssal, valamint egy fenekezős végszelékkel próbálkozok egyszerre egy időben. Ez pedig a fenekező végszelék. Hogy fickánozott, hogy közben repült. Úszót elvitte. Kis szurubi. Nem is van kicsi. Láttam néhány rablást a vízfelszín közelében, és a segítőmmel átbeszélve egyetértettünk abban, hogy próbáljuk meg úszós készséggel is. És lám, itt az első próbálkozásnak az eredménye, ez a szép harcsa. Itt a csali nem a mederfenéken pattogott, hanem víz közben volt felkínálva, és lám, lecuppantotta a harcsa. Még ezt a hatalmas csali halat is, nem okozott neki problémát. Ezen is hal van. Ezen pedig egy másik fajta harcsa, aminek a neve Pati. Hopp. Egy újabb harcsa, de teljesen más fajta. A neve Pati. Így mekkora bajszai vannak. Itt ahol meg is van. Oh la la. Dorado. Kiugrott a Dorado. Eduardo javaslatára föltettem egy másik fajta élő csalit. Egy angolnát. Első alkalommal tettem föl. Nem volt bent 2 percet a vízben a csali, és itt van. Elkapta egy szép Dorado. Nem is tűnik kicsinek. Nem ám bizony.
Jó, de szép vagy. Ennek a mérete vetekszik az első nagyméretű dorádó méretével. Végre már csak megtaláljuk a nagyobb bacskákat is. Nagyon óvatosnak kell vele lenni, mert a foga az tűhegyes, ezt már megtapasztaltam. Megfogni csak a faroknál lehet. Ez igen! Na végre! Sikerült találni egy szebb, termetesebb golden dorádót. Aranyszínekben pompázó dél-amerikai halat. De örülök neki. Eduardo, gyere, gyere! Köszönöm a jó tippet. Köszönöm a segítséged. Eduardo. Otro feo. Mikor ugrott egyet, rákapott az ujjamra. Tűhegyesek a fogai, azonnal kivérzett az ujjam. Veszélyes dolog a horgászat. Muchas gracias! Az a helyzet, Gábor, már megszoktam, hogy te mindig a legnagyobbat akarod, és mivel, hogy itt most ez a legnagyobb, még ennél nagyobbat kell találjunk. Hát ez a normális. És látod, milyen bátor vagyok? Belemertem nyúlni a szájába. Igen, vállalod a rizikót, mint mindig. Mint látható, Gábor barátom már itt van mellettem. Jót tett neki a 2 napos pihenő. Felépültél? Teljesen jó vagyok, hál' Istennek. Jó van, akkor erős szívós ember vagy. Összekaptam magam itt 2 nap alatt. Nem lehetett tovább tétlenkedni. Egy a lényeg, a mai naptól új erővel közösen vágunk neki a dorádó kergetésének, és ez remek alkalom arra, hogy beszéljünk erről a halról egy kicsit bővebben is. Annyiféle legenda, mendemonda és félinformáció terjeng erről a csodálatos halról. Tegyük már ezt helyre. Te most utána olvastál, volt idő az elmúlt 2 napban. Volt bőven. Mondd el, mit kell tudni erről a Golden Dorado nevű halról, amit kergetünk. Az egyik legfontosabb információ, ami számomra teljesen új volt, az, hogy semmi köze a lazacfélékhez, bár mind a testfelépítése és mind a latin neve is arra utal, mert ugye a salminus, ugye a salmon szóból eredeztetné az ember, pedig nem az. Semmi köze a lazacokhoz, egy teljesen önálló faj. Elterjedési területe Paraguay, Bolívia, Brazília, Argentína északi területei. Ami az érdekessége a halnak, hogy a lazacokhoz hasonlóan vonul az íváshoz, ám a végén nem pusztul el, nagyjából 15 évet él, viszont a vonulása során 400 kilométert is megtehet a folyamon fölfele. Mi ugye úgy vagyunk kódolva, hogy minden vízrendszerből szeretnénk a legnagyobb ragadozókat, vagy az adott területnek a legnagyobb halát megfogni. Miközben lehet, hogy ebben az időszakban, ebben a régióban ez a 4-5 kg körüli dorádó méret a legnagyobb. Persze hát mindent megteszünk annak érdekében, hogy fogjuk nagyobbakat. Csak tegnap, amikor beszélgettünk az olasz srácokkal, akik a kempingünkben vannak, ők mondtak egy érdekes dolgot, hogy mindent helyre kell tenni magadban. Ők ugye azért jöttek, hogy élvezik a horgászatot, és minél több akciót, minél több fogásélményt élhessenek meg. Ők kizárólag pergetve horgásznak, fognak egy nap 20-30 darab halat. Az átlag méret 1-2 kg, mint amit mi is az első nap egyébként fogtunk ott az egyik összefolyónál. Persze beugorhatott is nagyobb méretű hal, de mégis boldogan térnek haza minden este. Szóval nem feltétlenül mindig a legnagyobb hal a legértékesebb, a megélt élmények
és maga a horgászat, az, hogy egy ilyen közegben lehet az ember, az gyakorlatilag sokkal többet ér, mint megfogni mondjuk egy 30 kg-os dorádót, aminek jelen pillanatban a realitása 0. Szájába kell belenyúlni. Tudom, hát úgy, ahogy szoktam, tudod. Le akarok sérülni még így. Dorado. Ez rendesen leverte. Nem hibázta el. Majd kivette a botot a kezemből. Láttam a spiccet. Háttérben a vágyakozó horgászok. De jó neked. Biztos csak ezt én gondolom. Biztos. Dorado bizony. A nagy wobbler. Kiválogatta a szép dorádót. Csak egy ága fogja. Meg vagy. Ez gyönyörű hal. Na azért ez a módszer is adott egy szép dorádót. De jó rugdalózik. No, la raya. Raya. Aha, azért. Venía aquí al costado y tiró aquí para el medio. Aha. Az érződött, hogy ez más, mint az előző elakadások. De amikor megakasztottam, akkor így kettő durva ütés volt. Hát mondom, milyen érdekes akadó. Aha, aztán... De láttam én is, csak nem akartam mondani, mert nem akartam hülyeséget beszélni, nem de akadó. nekem az volt az érzésem, mint a hal lenne. Mert hogy volt benne egyfajta mozgás. Az is, mint látod. Nem csak így megtartottam, mint az akadó, hanem... Utána kell menni, mert elfogy a zsinór. Ha ez dorádó lenne, akkor valószínűleg világrekord méretű lenne. De Eduardo mondta, hogy ez egy rája. Ugyanis ilyen is él ebben a vízrendszerben. Valószínűleg nem is kicsi, hogyha ilyen erővel húz. Ott akasztottuk az összefolyás környékén, míg ez most már a meder felé tart. Még jó, hogy ilyen erős felszereléssel, vastag főzsnorral vontattuk ezt a wobblert, különben esélyem sem lenne a fárasztása során. Itt bele kell kapaszkodni rendesen a botba, meg a halba. Ráadásul szerintem most le is feküdt, nem mozdul.
Azt a mindenit. Tisztelőmből húzom, nem bírom. Na mostanában emelkedett. Nem mozdul most, vagy csak nagyon lassan. Aha, most elindult. Úgy látom, hosszú fárasztásnak nézünk elébe. Mekkora lehet ez vajon, ha ilyen erőt tud kifejteni? Azt hiszem, fel kell készülnünk egy állóháborúra. Ráj az egyik legnehezebben fárasztható, ha egyszerűen csak kihasználja, hogy egy nagy tepsi lefekszik az aljára, és semmit nem tudsz kezdeni a testének ellenállásával a vízzel szemben. Itt van a csónak alatt, konkrétan. Csak 3 méter van köztünk, Gábor. Aha. És milyen távolnak érezzük mi. Hogyan fogjuk kivenni? Tartsunk ott, hogy lássuk. Belenyúlsz a szájába? Hogyne. Vagy fogd meg a farkát? Az a legjobb. Az még egy jó lehet. Biztos nem nagyon szúr a tüskéje. Jó, hogy reggel megroppant a derekam. Ez most jót tesz neki. Nézd meg! Csónak együtt. Folyásra fölfelé húz minket. Hú, megy be a hajó alá. Oké. 5 forintot nem adtam, hogy nem törik el a bot. Úgy aláhúzta. De ha meg nem húz az ember elég erősen, akkor olyan fog kifáradni. Nem, jó csinálod. Van nincs baj. Kell ez az erő. És a zsinór bírja is, azt tudjuk. Azt tuti. Tisztelőmből húzom. Most nem tudom, kifáraszt itt. Újfent. A nagy tepsi. Atya úristen. Folyos a csónak alá törbe. Segura la barra. Oké. Mi az az egyetlen esélyünk, hogy kivontatjuk, kivonszoljuk oda. Igen, ki kell mennünk a Másképp nem tudjuk kivenni. homokpadra. Mekkora lesz ez, hallod? Vamos a la playa. Vamos a la playa. Ez egy, amit megtanultam. Vamos a la playa. Gyerünk a strandra. Még jó, hogy ezt a dalt tudjuk. Spanyolul mást úgy sem sokat. De jó helyen van ez a bottartó. Legalább így bírom egy kicsit pihentetni a derekam. Akiket támasztom mindenhol magamat, mert beszarok. Ennyi volt. Ezt nem hiszem el. Ez ennyi volt. De benne volt a pakliba sajnos. Megadta magát a felszerelés. Hol? Se rompió el coso, güey. A drótelőke. A drót. A drót. Cortó de tanta fuerza el coso. A drótelőke volt egy gyenge pont. Csak láttuk volna legalább. Minden bírta, csak a drótelőke nem. Gondoltad volna, hogy pont ez szakad el? Una raya más de 100 kilos.
más o menos 100, 120 kilos por la pelea que hacía. 100-120 kilóra becsüli. Puh. Az igen. Életem rájára. Életem rájára. Már nem tudok beszélni. Rágyára rúd. Rágyám. Életem rájára lett volna. Vagy mi van? Rájára. Rágyára rúd. Nem tudom kimondani. Rájára. Rájája. Életem rájája lett volna. Életem rájája lett volna, ha kijött volna, és ha kibírtam volna mondani. Azért az utolsó napra is maradt izgalom, sőt, a legnagyobb izgalom pont a mai nap reggelére maradt. Nem gondoltam volna, hogy ezzel a trollingos, wobbleres, vontatós módszerrel ekkora halat lehet akasztani. Hát, azért milyen durva nem, hogy előbb vagy utóbb minden vízrendszerben megtaláljuk, vagy megtalálnak minket az igazán nagy testű kapitális halak. Most is így volt ez. Aztán, hogy végül is kijön, vagy sem, ez nyilván már azért függ a szerencsétől is. Bár jelen pillanatban ez nem a szerencsén, hanem a felszerelés egyetlen egy gyenge pontján múlott, a gyenge drótelőkén, ami elszakadt, és sajnos a hal oda lett. Ez egy ilyen játék. De semmi hiányérzetem nincs, hiszen járulékos halként fogtunk 6 különböző fajta harcsát. Surubi, Pati, Armado, Manduvé, Amarillo és Moncsollo. Ez is jelzi, hogy mennyire változatos ennek a vízrendszernek a ragadozó halfaunája. Fogtunk gyönyörű dorádókat. Jó, ha nem is fogtuk meg a világrekord méreteket, de azt gondolom, hogy nem lehetünk elégedetlenek. És itt horgászhattunk ebben a csodaszép környezetben. Mit kívánhatna még az ember? Kihoztuk a maximumot ebből a túrából, úgy érzem. Amikor visszanézem a filmet, akkor általában ezt szoktam érezni én is, de amikor itt vagyok, akkor mindig van egy kis hiányérzetem. Ezt most tök őszintén mondom. Ez mindig ott van. Amikor nem a legnagyobb van a kezébe az embernek, amit a legnagyobb van akkor is egyébként, mert azt gondolod, hogy van még attól is nagyobb. Mindig de van pont nagyobb. ez ad egyébként újabb motivációt és hajtóerőt a következő túrákhoz. Így van. Na hajrá! Hajrá!